A széke és a fia kimennek az erdőbe fát vágni. Azt mondja egyszer csak a fiú: édesapám, akkor viszontlátásra. Mi? Hát mi van? A széke és a fia fát vágnak az erdőben. Azt mondja egyszer csak a fiú: viszlát, édesapám. Mi az, fiam, tán hazamész? Nem, csak maga felé dől a fa. A széke és a fia fát vágnak az erdőben. Azt mondja egyszer csak a fiú: viszlát, édesapám. Mi az, fiam, csak nem felém dől a fa? Nem, csak megyek hazafelé. Édesapám, maga felé dől a fa, és köszönni ki fog. Kisfiam, légy oly kedves, menj le a boltba, vegyél 1 kiló hurkát, de ne véleset. De ne véleset! Kisfiam, menj le kérlek a boltba, vegyél 1 kiló hurkát, de nem májasat. De nem májasat! Két meleg beszélget, két beszélget, két váló al beszélget. Milyen a víz? Akkor ugrok egy segest. Képzeld, megvan a jogosítványom. Kajakra, nem személygépjárműre. Képzeld, megvan a jogosítványom. Személygépjárműre, nem kajakra. Milyen a víz? Kajak. Akkor ugrok egy segest. Rendőrbácsi, jöjjön, az édesanyám felakasztotta magát. Engem? Édesapám, hát maga felé dől a kajak. Két fa beszélget, azt mondja az egyik: hát akkor viszlát, csak nem hazamész? Nem. Jön a székely meg a fia, én meg ledőlök egy kicsit. Édesapám, maga felé dől a fa, mit csináljak? Szilvásbuktát, mert azt szeretem. Édesapám, maga felé dől a fa, szilvásbuktát, mert azt szeretem. Édesfiam, menjél le a boltba, de mennyire? Kajakra. Harry Potter, menj le a henteshez és vegyél 1 kiló hurkát, de mentolosat. De mentolosat? Harry Potter, menj le a henteshez és vegyél 1 kiló hurkát, de nem mentolosat. De nem mentolosat? Kisfiam, menjél le a boltba, hozzál 1 kiló szilvásbuktát, mert azt szeretem. Kisfiam, menj le kérlek a boltba, vegyél 1 kiló hurkát. Mit? Viszlát, édesapám. Hát fiam, talán nem kellett volna a láncfűrésszel m***alni. Anyám, a kutyák, ne nézz oda, hova? Édesapám, felém dől a fa, mit csináljak? Székely. Fiam, kivágtam egy fát, mit csináljak belőle? Pálinkát! Székely és a fia polipot fogtak az erdőben. Hát fiam, eltévedtünk. Fiam, te fingtál? Nem. Jó kifogás. Édesapám, kifingott? Nem. Édesapám, magára dőlt a fa. Fáj? Nein, zwei. Mit mond az 50 kilós verébe villanydróton? Csíp. Két mentolos székely meg a fia vágják a fát az erdőben. Édesapám. Jó. Milyen a víz? Csíp? Csíp. A 6x10 a 23-on székely és a fia vágják a fát az erdőben. Ott fiam, nem férek oda. Rendőrbácsi, a dementoros anyám felakasztotta magát. Mit csináljak belőle? Pálinkát! Az etióp esélyegyenlőségi ombudsman kifogja az aranyhalat. Etióp esélyegyenlőségi ombudsman, ha visszadobsz, teljesítem 3... Fiam, kérlek, menj le a henteshez és vegyél 1 kiló denevéres hurkát. A másik székely az előző viccből elmegy hurkáért kajakkal. A fogyatékos székely és a retardált fia találkoznak az erdőben az etióp esélyegyenlőségi dementorral. Mi az? Hol? Ketten jönnek le a hegyről. Az egyik futva, a másik medve. 2 medve jön le a hegyről. 3 medve jön le a hegyről. Egy székely és egy medve jönnek le a hegyről. A székely és a medve fia kajakkal jönnek le a hegyről. 2 székely és az etióp esélyegyenlőségi ombudsman jönnek le a hegyről. Nicole Kidman és a disznó jönnek le a hegyről. A dementor és a székely medve házi polikjai futnak le a medvéről. Édesapám saját maga felé dől. Na, ebből a viccből többet is ki lehetett volna hozni.